Sziasztok! Ma itt vagyunk a Mária utcában, itt a Baros utcai kereszteződésnél. Hát igazából ma is járművel fogunk utazni. Hát itt vagyunk ugye a Mária utcában, itt van egy templom. Igazából sétáltunk egy picit, megnéztük a templomot, sajnos zárva volt. Ma itt vagyunk a Lőrinc pap téren, a Mária utcai kereszteződésnél, vagyis a Lőrinc pap téri, mindegy. Minek mondjuk, vagy a Mária utcai, vagy a Lőrinc pap téri. Mindjárt kiérünk a Baros utcába, ugyanúgy. Várjátok, megmutatom közelről. Közelebbről egy picit. Ez itt a Baros utca. És igazából, ha ott kimegyünk, akkor az Üllői útra lyukadunk ki. Ha ott megyünk, meg... És igazából itt vagyunk a másik Máriába. Mindjárt ideérünk a trolli és busz megállóba, a Szent Király utcába. Ez itt egy parkoló, meg a Szent Király utca. Mindjárt kinagyítom nektek. Jaj, sokat nagyít. Az ott valahol, ott a Szent Király utca. Várjatok. Picit megáll. Ez itt. És itt jön egy 72-es trolli. Most áll be a Szent Királyba. Itt van még mindig a 72-es. Most indul. Ez itt lesz a Szent Király utca. Hogy látjátok, ez itt a Szent Király.